rendőrök járőröznek Horgoson a tegnapi lövöldözés miatt. A szerb elnök szerint, ha kell, a hadsereget is bevetik, hogy rend legyen. Folytatódik a rakétaháború. Izrael fokozza a szárazföldi hadműveleteket is. Állítólag meghalt a Hamasz egyik kulcsembere. A viharos szél sok helyen adott munkát a tűzoltóknak, még most is dolgoznak a károk helyreállításán, ma sokfelé lehetnek zivatarok. Egy órával többet alhatunk, kezdődik a téli időszámítás, hogy még hányszor, arról továbbra sincs döntés. Jó napot kívánok, ez a Híradó délben, az M1-en és a Dunai Józsanett vagyok. A rendőrök és a határrendészek is járőröztek ma Horgoson a péntek hajnali migráns leszámolás után. Három migránst lőttek agyon tegnap a magyar határhoz közeli erdős területen. A szerb államfő tegnap este bejelentette, ha kell, a katonaságot is bevetik. Alekszandar Vucic úgy fogalmazott, a migránsok nem használhatják a mi területeinket egymás közötti leszámolására. Automata gépfegyverek és lőszerek is szerepelnek a szerb belügy fotóin. Ezeket akkor találták, amikor átfésülték azt a területet, ahol péntek hajnalban fegyverekkel csaptak össze a bevándorlók. Lövések és robbanások hallatszottak péntek hajnalban Horgos külterületén. Órákon át ropogtak a fegyverek. A helyiek háborús állapotokról számoltak be. Többen azt írták, olyan volt, mintha az ablakuk alatt lövöldöztek volna. A tűzharcban három illegális bevándorló meghalt, egy pedig megsebesült. A szerb belügyminisztérium közleménye szerint pénteken hat migránst vettek őrizetbe. Őket többek között fegyver és robbanóanyag illegális előállításának és kereskedelembe hozatalának bűncselekményével vádolják, de további 79 migránst is találtak a környéken. A horgosiak szerint tarthatatlanná vált a helyzet, több ezer illegális bevándorló van a környéken, a bűnözés és az embercsempészet virágzik, a közbiztonság pedig egyre rosszabb. Itt, amit az elmúlt években történt, ez elég meredek dolog, és az a helyzet, hogy ezt valahogy orvosolni kellene. Ha kell, a katonaságot is bevethetik, így reagált a horgosi lövöldözésre a szerb elnök. Alekszandar Vucic egy tévéinterjúban azt mondta, nem kizárt, hogy bevetik a katonaságot azokon a helyeken, ahol fegyveres leszámolások vannak a migránsok között. A szerb elnök úgy fogalmazott, a migránsok nem használhatják a mi területeinket egymás közötti leszámolásra, gondoskodni fogunk arról, hogy ennek vége szakadjon. Újra az elosztáson gondolkodnak, a migráció menedzselését kívánják finanszírozni. Miközben az Európai Unió határánál fegyverekkel gyilkolnak a migránsok, Brüsszel a külső határok védelme helyett a bevándorlók szétosztásán dolgozik. Erről a századvég jogi tanácsadója beszélt az M1-en. Ifjabb Lomnici Zoltán azt mondta, az unió vezetése plusz forrásokat kér a tagállamoktól, többek között a migráció kezelésére. Nyugodtan kijelenthetjük, hogy újra tombol az erőszak és a terror az Európai Unióban. Óhatatlanul azt gondolnánk, hogy az Europolra, vagy éppen az Europol égiszén belül működő, szervezetén belül működő koordinációs, terror elleni koordinációs hivatalra fordítanak forrásokat. Ez fel sem merül. Ifjabb Lomnici Zoltán hozzátette, a magyar kormány álláspontja 2015 óta változatlan a kérdésben, vagyis a migrációt nem menedzselni, hanem megállítani kell. Megindulhat. Horvátországban a hadsereg bevetését és a Frontex bevonását követelik az ellenzéki pártok a kezelhetetlen migráció megállítására, amely szerintük bizonyítottan összefüggésben van a terrorizmussal. A belügyminiszter szerint nincs közvetlen terrorfenyegetettség, de ahogyan fogalmazott, nem zárható ki, hogy radikalizálódott egyének őrült akciót hajtsanak végre. Zagreb, Kriek Krisztina. A nyugat-balkáni az egyik fő migrációs útvonal Európába, és bizonyítottan több terrorista is a migránsok közé vegyülve jutott be ezen az útvonalon az Európai Unióba. Az ellenzéki pártok azt róják föl a kormánynak, hogy a horvát hatóságok által felügyelt határok átjárhatóak. Bár 6700 rendőr védi a külső határokat, számításaik szerint ez nem elég. A 6700 rendőr három váltásban teljesít szolgálatot, és ha ezt elosztják a határok hosszával, kiderül, hogy egy kilométerre mindössze egy rendőr jut. Ezért azt követelik a kormánytól, hogy a hadsereget is vessék be a határok védelmében, és az Európai Határ- és Partvédelmi Ügynökséget, a Frontexet is hívják segítségül.
Olaszország fenntartja az ellenőrzést a Szlovéniával közös határszakaszon, amelyet az izraeli-palesztin háború miatt vezettek be. Megemelték a nemzetbiztonsági készültséget is. A kormány szerint bizonyított tény, hogy a terroristák az illegális migrációs útvonalon jutnak be Európába. Róma, Sárközi Júlia. Az olasz miniszterelnök valós veszélynek nevezte, hogy a migrációs útvonalakon, elsősorban a Balkánon keresztül az illegális migránsok között dzsihadista harcosok szivárogjanak be a Közel-Keletről Európába. Hozzátette, hogy a már Európában tartózkodó bevándorlók is radikalizálódhatnak, amikor észreveszik, hogy az emberkereskedők becsapták őket, és Európában nem az várta, amiben reménykedtek. Giorgia Meloni azt mondta, bátorságunknak kell lenni, kimondani Európában azt, hogy kapcsolat létezik az illegális bevándorlás és a terrorizmus között. Tévednek azok, akik az utóbbi évtizedekben ideológiai nézetek miatt ezt tagadták, attól tartva, hogy szigorítás vár a nyitott kapus európai migrációs politikára. Svédország közös uniós megoldást szeretne az illegális bevándorlók kiutasítására. A javaslat azért meglepő, mert eddig Svédország a korlátok nélküli bevándorlás híve volt. A fordulat hátterében a migránsbűnözés és a terrorizmus állhat. Részletek Cser Attilától. Most, hogy már svédek halnak meg azért, mert svédek és terrortámadások keresztüzében van az ország, a svéd politikai elitnek egyszerűen nincs más választása, mint cselekedni. A svéd miniszterelnök azt jelezte, hogy szerinte Svédországba 27 ezer olyan van, aki illegálisan érkezett Svédországba. Ezt a számot nem tudjuk, hogy honnan szedte a miniszterelnök, hiszen csak 2015-ben majd 200 ezeren érkeztek útlevelek nélkül az észak-európai országba, azóta pedig a családegyesítések véget, ezek többszöröse lehet az, aki valójában mindenféle jogalap nélkül költi a svéd állam és adófizetők pénzét. Újabb nemzeti konzultációval erősíteni meg az egységet a választók és az ország politikai vezetése között a miniszterelnök. Erről a Kossuth Rádióban beszélt a kormányfő. 10-11 kérdés lesz majd, amit a tervek szerint feltesznek. Az M1-nek nyilatkozó szakértők úgy fogalmaztak, az izraeli-palesztin konfliktus és az orosz-ukrán háború idején kulcsfontosságú kérdésekről szólhat majd a legújabb konzultáció. Legyen egy újabb nemzeti konzultáció. Orbán Viktor pénteki rádió interjújában jelentette be, hogy egy újabb nemzeti konzultációt fog javasolni. A kormányfő úgy fogalmazott, nem babra megy a játék, komolyra fordultak a dolgok. Most is van 10-11 komoly kérdés, és az embereknek adjunk lehetőséget arra, hogy elmondják a véleményüket, hogy a milliós nagyságrendben szoktak választ adni, ez létrehoz egy nagy támogatottságot a kormány mögött, csak a kormány maga biztosan és kellő erőpozícióból tárgyalhat Brüsszelbe, akkor is, ha orkánszerű ellenszélben kell ezt tennie. A tervek szerint novemberben induló újabb nemzeti konzultáció keretében 13. alkalommal mondhatják el az emberek a véleményüket. A Nézőpont intézet elemzője az M1-en kifejtette, a kormányzat mindig követte a konzultáció eredményét és mindig igyekezett megvalósítani azokat. Rocsis Bálint hozzátette, az unió vezetése folyamatosan támadja Magyarországot, ezért kell a kormánynak a magyarok támogatása. A nemzeti konzultáció során az adott kérdésben, az adott ügyben a kormányzat egy plusz legitimációra, plusz támogatásra tud szert tenni. Ilyen eszközzel egyedül Európában látjuk, hogy csak a magyar kormány él. A magyar kormány vette a bátorságot ahhoz, hogy kemény kérdéseket feltegyen az állampolgároknak, és megadja nekik a lehetőséget, hogy döntsenek ezekben a kemény kérdésekben. A magyar kormány mindig is fontosnak tartotta, hogy ne csak 4 évente, hanem folyamatosan kikérje fontos ügyekben az emberek véleményét. Ezt már az Alapjogokért Központ vezető elemzője mondta. Pindrok Tamás szerint rengeteg olyan ügy van a világban, amely hatással van a magyar emberek életére. Ezért is kell újra nemzeti konzultációt tartani. Olyan ügyek történnek a világban, amire választ kell adni, hogy a Magyarország hogy viszonyuljon az izraeli-palesztin konfliktushoz, hogy viszonyuljon a gazdasági problémákhoz az egész európai térségben, és az ukrán-orosz konfliktushoz is. Tehát ez egy nagyon fontos nemzeti konzultáció lesz. A nemzeti konzultáció gondolatát első körben Orbán Viktor egy 2005-ös beszédében vetette fel, majd 2010 után kormányra kerülve több ügyben is tartottak már ilyen kezdeményezést. Az emberek korábban elmondhatták már a véleményüket az alaptörvényről, a nyugdíjakról, az illegális migrációval kapcsolatban, de a rezsicsökkentésről és a brüsszeli szankciókról is.
intenzív tüzérségi csapást mért a gázai övezet északi részére péntek este az izraeli hadsereg. Az október 7-én kitört háború kezdete óta nem volt példa ilyen hevességű támadásra a palesztin térséget uraló iszlamista Hamas szerint. Az izraeli hadsereg bejelentette, a szárazföldi erők kiterjesztik hadműveleteiket a terrorszervezet ellen a gázai övezetben. Az ENSZ közgyűlése közben azonnali fegyverszünetre szólított fel. Egymás után záporoztak a rakéták a gázai övezet északi részére péntek este. A hivatalos izraeli jelentés szerint mintegy 100 harci repülő is bombázta a térséget az éjszaka folyamán. A légitámadások célpontja a Hamas alagút hálózata volt. Az izraeli katonaság arról számolt be, hogy 150 föld alatti célpontot semmisítettek meg, és a palesztin terrorszervezet légiereinek parancsnokával is végeztek. A hadsereg azt is bejelentette, a szárazföldi erők kiterjesztik hadműveleteiket a Hamas ellen a gázai övezetben. Az elmúlt órákban fokoztuk a támadásokat Gázában, a légierő kiterjedt csapásokat mért az alagutakra és a terroristák egyéb infrastruktúrájára. Az elmúlt napokban végrehajtott támadások mellett a szárazföldi erők kiterjesztik műveleteiket. A hadsereg minden téren erőteljesen tevékenykedik azért, hogy a háború elérje céljait, fogalmazott az izraeli haderő szóvivője. Péntek éjjel megszólaltak a légvédelmi szirénák az izraeli Askelon városában is, a Gázát uraló iszlamisták ugyanis légicsapásokkal válaszoltak a fokozott támadásokra. A városban lakóépületeket is találatért, áldozatokról egyelőre nem érkezett jelentés. A Hamász szerint az október 7-én kitört háború kezdete óta nem volt példa ilyen hevességű levegőből, szárazföldről és tengerről indított támadásra Gázában. Állítják, hogy harcosaik összecsaptak néhány izraeli gyalogság és páncélozott egységgel, amikor azok betörtek a palesztin terület északi részébe. A terrorszervezet arról számolt be, hogy a gázai övezetben leállt a távközlési és internetszolgáltatás. Bár az izraeli hadsereg már többször felszólította a civil lakosságot, hogy meneküljenek a régió déli részébe, sokan mégis maradtak. A Hamas ugyanis folyamatosan erre bíztatja az embereket, hogy pajzsként használja őket. Pedig a térségben már nincs ivóvíz, és szinte egyetlen épület sem maradt. Földön futóvá váltunk, úgy kell futnunk a lajtos kocsi után, hogy vizet szerezzünk. Ez nem élet. De Gáza déli részében hová mehetnénk? Nincsenek ott rokonaink. Ezért inkább itt maradtunk, ahol mások tudnak nekünk segíteni, ha pénzt kell kérnünk ételre. Délen sem élnek jobban az emberek, mint mi, mondta egy gázai férfi. Az ENSZ közgyűlése pénteken azonnali humanitárius fegyverszünetre szólított fel. 120 állam szavazott a Jordánia által előterjesztett határozatról. A testület emellett határozottan elutasított minden olyan kísérletet, amely a palesztin polgári lakosság erőszakos áthelyezésére irányul, illetve felszólítottak minden törvénytelenül fogvatartott civil feltétel nélküli szabadonbocsátására. Újabb nukleáris fűtőelem szállítmány érkezett Oroszországból, ezúttal is a déli útvonalon Bulgárián és Románián keresztül. Ez idén már a harmadik szállítmány, így a jövőben is garantált a paksi atomerőmű működésre, jelentette be Szijjártó Péter. A külgazdasági és külügyminiszter hangsúlyozta, Magyarország ellátás biztonságához rendkívüli mértékben járul hozzá nukleáris energia. A hazánkban megtermelt villamosáram felét pakson állítják elő, ezzel fedezve az ország teljes felhasználásának mintegy harmadát. A fűtőelem immáron a paksi atomerőműben van, és várja a majdani felhasználását. Jó hír, hogy a paksi atomerőmű működése szempontjából megnyugtatóan hosszú időre áll rendelkezésünkre fűtőanyag már a helyszínen. Természetesen a fűtőanyagok szállítása továbbra is majd folyamatos lesz, a megkötött szerződéseknek megfelelően garantálva a paksi atomerőmű biztonságos, kiszámítható működését. Jövőre érkezik a CSOK Plusz, amellyel akár 50 millió forinttal támogatjuk a gyermekvállalást és az otthonteremtést, között a kormány szóvivő a közösségi médiában feltöltött videójában. Szentkirály Alexandra azt mondta, fix 3%-os kamattal rendelkező CSOK Pluszt házaspárok vehetik fel az első közös otthonuk megszerzéséhez, nagyobb otthonba költözéshez vagy otthonuk kibővítéséhez. Kiemelte, a feleségnek 41 év alattinak kell lennie, de azt tervezik, hogy 2025 végéig nem lesz korhatár, elég lesz a 12 hetes várandóságot igazolni a kölcsön felvételéhez. Hozzátette, minél több gyermeket vállal egy pár, annál nagyobb lehet a felvehető kölcsön összege. Ráadásul a kis településen élők a falusi csokkal együtt is igényelhetik majd.
A hitel futamideje 10-től 25 év lehet, és nagyon kedvező az is, hogy kis önerővel is bele lehet vágni. Az első közös lakásszerzőknek várhatóan 10%-os önerő is elég lehet, nagyobb lakásba költözés vagy bővítés esetén kellhet csak a 20%-os önerő. És itt még nincs vége a jó híreknek, 80 millió forintos értékhatárig illetékmentességet is tervezünk a CSOK Plusz igénybevevők számára. A kis településen élő házaspárok azzal is számolhatnak, hogy a CSOK Pluszt akár a falusi CSOK-kal együtt is fel lehet majd venni. 2024-től tehát jön a CSOK Plusz. A gyermeket és otthonteremtést tervező pároknak mindenképpen érdeke a következő hetekben átgondolni, hogy élnek-e ezzel a kivételes lehetőséggel. Eszterge és Cecília, a Gondosóra program 250 ezredik felhasználója. A Kossuth és Jászai Mari díjas színésznőnek a miniszterelnök főtanácsadója mutatta be az eszközt. Nyitrai Zsolt a közösségi oldalán közzétett videóban azt mondta, a Gondosóra a kormány által indított ingyenes szolgáltatás minden 65 év fölötti magyar polgárnak. Hozzátette, a szolgáltatásra bárki regisztrálhat. Kedves Cili, ez az a gondos óra, amiről beszéltem. Igen. Mindenki regisztrálhat, nem csak a leendő felhasználó, tehát a 65 év feletti nyugdíjas, hanem hozzátartozója, barátja, családtagja, ismerőse, szomszédja, úgyhogy bárki. Örülök ennek a gondos órának, mert bármi bajom történik, megnyomom a gombot, a központnak kapcsolnak, és akkor segítséget kapok. És mindenki, akinek ilyen órája van. Országszerte jelentős károkat okozott a pénteki vihar. Sok helyen most is tart a helyreállítás. Az erős szél miatt kidőlt fákhoz riasztották a tűzoltókat, elektromos vezetékek is leszakadtak. 17 településen nem volt áram. Több baleset is történt a viharban, már a zivatarok miatt adtak ki figyelmeztetést. Már csak a darabjai látszódnak annak a fának, ami tövestül csavart ki a szél pénteken Dencsházán. Az iskola előtt lévő fenyő rádölt egy villanyoszlopra, így a vezetékek is leszakadtak. Nem sokon múlt, hogy az intézménybe csapódjon az oszlop, de végül az udvarra esett. A hatalmas vihar az iskola kéményét is leszakította, miközben a gyerekek bent voltak az épületben. Senki sem sérült meg, de fűtés egyelőre még nincsen. Az őszi szünet most jókor jött, így van idő a javításra. A templom tetejét is megrongálta a szél, és a művelődési ház tetejét is megbontotta. A földre hullott darabokat a helyiek is segítettek összeszedni. Először a cserepeket kezdték el a magánházakon ugye leszedegetni, a leszakadt cserepeket lefóliázni, ott, ahol nagyobb probléma volt, illetve hát a fákat bontjuk el, hogy tudjanak dolgozni az áramszolgáltatónak a szakemberei. Úgyhogy most az az első lépés, hogy ez megtörténjen. Az áramszolgáltató szakemberei is folyamatosan dolgoznak a károk felszámolásán. A Baranya vármegyei településen ugyanis még legalább 100 háztartásban nincs áram. Egy hatalmas szélvihar csapott le a falura. Pár percig tartott az egész, de nagyon jelentős károkat okozott. Itt több épület megrongálódott, összesen 76 lakóingatlan, illetve középület, többek között az iskola épülete. Az iskola fűtésének a kéménye, egy 20 méteres kémény ledőlt, a templom torony ledőlt. Országszerte jelentős károkat okozott a pénteki vihar, a tűzoltókat legalább 250 helyre riasztották. A legtöbb esetben útra, kerítésre, elektromos vezetékekre dőlt fák miatt vonultak, de több épület is megrongálódott, és volt, ahol utak váltak járhatatlanná a hirtelen lezúduló eső miatt. Feltehetően az erős szél miatt borult fel ez az autóbusz Békésvár megyében. 21-en utaztak rajta, szinte mindenki megsérült. A Bács-Kiskun vármegyei Öregcsertőn zivatar nehezítette a közlekedést péntek este, két autó ütközött össze frontálisan. Mindkét jármű az árokba csapódott, az egyik sofőr életveszélyesen, a másik súlyosan megsérült. A meteorológusok szerint a Dunántúlon még a következő napokban is lehetnek erős széllökések. Aggódnak egy Nápoly közelében fekvő kisváros lakói, miután a vulkanikusan aktív térséget egy hónap alatt több mint 1000 kisebb földrengés rázta meg. Bár a szakemberek szerint nem áll fent tűzhányó kitörésének veszélye, a talajmozgás komoly kárt tehet az épületekben. Az olasz kormány mintegy 2,3 millió embert érintő evakuálási terven dolgozik.
A földrengést jelző szirénák hangja ébresztette október elején Pozzuoli lakosságát az éjszaka közepén. A dél-olaszországi településen már hosszú hetek óta rendszeressé váltak a riasztások. A Nápolyhoz közeli Campi-Flegrei magyarul lángoló mezők nevű 24 kráterből álló vulkanikus terület aktivitása ugyanis az elmúlt hónapokban aggasztóan megnőtt. Egy hónap alatt több mint 1000 földrengés rázta meg a térséget. A helyiek attól tartanak, el kell hagyniuk otthonaikat. Kezdetben csak pár földrengés volt, amelyek nem voltak jelentősek. Mostanra a helyzet nagyon komolyjá vált. Egyre jobban aggódunk, mert nincs más lehetőségünk, mint elmenekülni, mondta ez a két gyerekes anyuka. A Nápoly túloldalán emelkedő Vezúvnál, jóval kevésbé ismert vulkán környezetében több mint 2,3 millió ember él. Az eddigi földmozgások következtében csupán épületekben és az utakban keletkeztek károk, azonban személyi sérülés nem történt. A levegőt ugyanakkor kénszag és füst lengi be. A szakemberek kiemelt figyelemmel vizsgálják a területet. A figyelmünk leginkább a Campi-Flegreire összpontosul, bár több más vulkán is aktív. Jelenleg nyugtalanságot, földrengéseket, talajmozgást, gázszivárgást tapasztalunk, ami azt jelenti, hogy a rendszer egy bizonyos fázisban van, magyarázza a Vezúv Obszervatórium igazgatója. A szakértők szerint nem fenyeget vulkánkitörés veszélye, azonban attól tartanak, hogy a földmozgások károkat okoznak az épületek szerkezetében. Az olasz kormány jelenleg egy evakuálási terven dolgozik, de a hatóságok hangsúlyozták, hogy csak vészhelyzet esetén telepítik ki a lakosságot. Napok óta erdőtüzek tombolnak Ausztrália keleti részén, a természeti katasztrófának halálos áldozatai is vannak. Közben hurrikán csapott le Mexikóra, ott is az egyik legerősebb vihar az ország történetében. Megállás nélkül dolgoznak a tűzoltók Ausztrália keleti részén. Queensland államban már legalább 10 000 hektárnyi terület égett le. A lángok már elérték a lakott területeket is, több lakóház is leégett. Ezért a hatóságok felszólították a térségben élőket, hogy keressenek maguknak biztonságos helyet. A tűzoltók eddig összesen csaknem 100 tűzfészket találtak meg és oltottak el. A napok óta tartó erdőtüzekben már legalább 2 meghaltak. A magas hőmérséklet és az erős szél miatt a helyzet a következő napokban várhatóan javul, jelentős enyhülés pedig egyelőre nem valószínű. Hatalmas pusztítást végzett Mexikó történelmének egyik legerősebb vihara is. Az Otis névre keresztelt hurrikán 266 km/órás széllel érte el a Csendes-óceán partján fekvő közkedvelt üdülővárost, Acapulcót. Az ítéletidő eddig 27 ember életét követelte, több embert pedig továbbra is eltűntként tartanak nyilván. Az egymilliós város egy részében továbbra sincs áram, a repülőtér is jelentősen megrongálódott. Ez komoly fennakadásokat okozhat a légi közlekedésben. A hatóságok szükségállapotot hirdettek, és légi folyosót hoztak létre Acapulco és Mexikó város között a turisták kimentésére. Az amerikai hurrikán központ közlése szerint Mexikó délnyugati és déli részén továbbra is fennáll a súlyos áradások és földcsuszamlások veszélye. 3 napos hajtóvadászat után holtan találták meg a maine-i lövöldözés fő gyanúsítottját. A hatóságok szerint a 40 éves Robert Card, a hadsereg tartalékos katonája, valószínűleg agyonlőtte magát. Holttestét egy folyó mellett találták meg, mintegy 20 percre Lewiston városától, ahol a lövöldözés történt. Az elmokfutó szerda este egy félautomata puskával felfegyverkezve tüzet nyitott a 36 000 lakosú város egyik báltermében és egyik bowling pályáján. 18 embert megölt és 13-at megsebesített. Pénteken a rendőrség nyilvánosságra hozta az áldozatok nevét, akik közül a legfiatalabb 14, a legidősebb 76 éves volt. Ez volt az utóbbi évek egyik legsúlyosabb tömeges gyilkossága az Egyesült Államokban. Kalapács alá került a 2022-ben elhunyt II. Erzsébet brit királynő autója. A több mint 24 éves Range Rover 180 000 kilométert futott. Az aukciós ház azt reméli, hogy a különleges terepjáró rengeteg érdeklődött vonz majd. Az árverés november 11-én indul.
Most lecsaphatnak az autórajongók erre a kultikus Range Roverre, amelyet a néhai második Erzsébet brit uralkodó is vezetett. A 2004-es Range Rover Vogue a királynő tulajdonában volt, ám az uralkodó kérésére néhány jellegzetes módosítást is elvégeztek rajta. A hátsó ülésekhez például kapaszkodókat helyeztek el, oldalsó lépcsőkkel kiegészítve, hogy a királynő könnyebben be is kiszállhasson, mert nem szerette, ha segítenek neki. Minden hátsó ajtóhoz két elektromos ablakemelő is tartozik. A terepjáró színe pedig sötétzöld, a király család kedvenc színe alapján, magyarázta az aukciós ház képviselője. A királynő választotta ki az ülések homokszínű belső borítását, kedvenceinek a korgi kutyáknak pedig külön helyet alakítottak ki. A terepjárót több mint 20 éve helyezték forgalomba, és csaknem 180 ezer kilométert futott. Eddig kétszer szervizelték, először 2005-ben, illetve idén júliusban. Második Erzsébet királynő az autók szerelmese volt. A második világháború idején tanult meg vezetni, amikor csatlakozott a női kiegészítő szolgálathoz. Teherautósofőri, illetve autószerelői képzést kapott, és először egy mentőautót vezetett. Ám miután visszatért a polgári életben, nem kellett jogosítványt szereznie. Uralkodóként a nevére kiállított sofőrengedélyt kapott. Legendás autógyűjteménnyel is rendelkezett, 2002-es jubileumára pedig a Bentley egy limuzinnal ajándékozta meg, amelyet több mint 20 évig a hivatalos rendezvényeken vett igénybe. A legjobban azonban a Land Rovereket kedvelte. Szenvedélyes autóvezető volt, még 92 évesen is a volán mögé ült. Férje, Fülöp Herceg 2019-ben történt balesete után azonban már csak külön sofőrrel közlekedett. Az árverést lebonyolító aukciós ház azt reméli, hogy ez a különleges jármű rengeteg vásárlót vonz majd. Lehetnek köztük gyűjtők vagy olyan érdeklődők, akik egyszerűen csak szeretik a királyi családot. Széles a spektrum. Ez az egyedülálló jármű valószínűleg gazdára talál, mondta Charles Smalley. Az árverés november 11-én indul. A legendás autóra személyesen és telefonon is lehet licitálni. A magyar irodalom és drámaírás kiemelkedő műve Madách Imre az Ember tragédiája nyomán készült Tragédia című táncelőadását láthatta a közönség a Háromszék Tánc Együttes előadásában. A Kulturális és Innovációs Minisztérium támogatásával a Nemzeti Táncszínház 4 állomásos előadást szervezett a Madách év emlékére. A produkciót Kecskeméten, Debrecenben, Budapesten és Veszprémben is láthatja majd a közönség. Újabb nagyszabású, neves alkotók által készített műsort láthatott a közönség a Nemzeti Táncszínház színpadán a Háromszék Tánc Együttes előadásában. A több állomásos magyarországi turné harmadik helyszíne volt a budapesti bemutató. A Tragédia előadás Madách műve nyomán készült. A táncművészet néptánc, kortárstánc és mozgásművészet eszközeivel, a férfi-nő kapcsolatról, az egyén és tömeg viszonyáról, a hitről, szerelemről, szabadságról, a versenyről tesz fel kérdéseket, és egyben keresi is a választ ezekre. 2023-ban Madách emlék évet ünnepelünk, és ennek örömére meghívtuk a Sepsiszentgyörgyi Háromszék Táncegyüttest, akik Köncei Árpád koreográfiájával, Kozma András dramaturgiájával hoztak létre egy csodálatos előadást. Számunkra különösen érdekes a program, mert tavaly a Táncművészek Szövetsége legjobb néptánc férfi táncosi díját ezért a produkcióért Melles Endre kapta, és ezt most itt megtekinthetjük. Az ünnepi előadáson a Kulturális és Innovációs Minisztérium helyettes államtitkára úgy fogalmazott, az eltelt másfél évszázadban a művészet szinte minden ágának képviselőit megihlette a Madách mű. A néptánc és a népi kultúra harmadik székelyföldi bástyával nőtte ki magát, olyan országos és nemzetközi hírnévre szertett együttessé, amilyet életerős hagyományai alapján, mint Székelyföld, mint Sepsiszentgyörgy megérdemel, és amelyre nem csak ők, de mi anyaországiak is büszkék lehetünk. A vendégjátékot a Nemzeti Táncszínház szervezésében a Kulturális és Innovációs Minisztérium támogatásával a Madách emlékév keretében Debrecenben, Kecskeméten, Budapesten és Veszprémben láthatja a közönség. Alig 2 hete tart a közmédia jótékonysági akciója, de már több mint 1 millió forint gyűlt össze a Jónak lenni jó gyűjtésben. A pénzadományok mellett sorra érkeznek a tárgyi felajánlások is. Idén a Semmelweis Fejlődés Támogató Központnak gyűjtünk. Ő most született.
Egy újszülött kisfiút vizsgál a Semmelweis Egyetem szülészeti klinikájának rezidense. Hoffmann Eszternek szívügye a munkája, ő az első szerzője egy friss tanulmánynak, amelyben a koraszüléseket vizsgálták. Pontosabban azt, hogy a várandóság alatti rendszeres hüvei vizsgálatokkal megelőzhetőek lennének a koraszülések. Ez azért nagyon fontos, mert ugye, hogyha tünetmentes páciensnél tudjuk szűrni azt, hogy a normál flórában egy eltérés van, akkor még a felszálló fertőzések kialakulása előtt tudunk esetleg tenni a koraszülés megelőzésének az érdekében, hogyha ezt az abnormális hüvelyflórát helyreállítjuk. Idén a Semmelweis alapítványon keresztül a koraszülött és a fejlődési rendellenességekkel született gyermekeknek gyűjt a közmédia adománygyűjtő műsora a Jónak lenni jó. A bevételt a Semmelweis fejlődés támogató központ fejlesztésére ajánlották fel, a kampány csak nem két hete indult. Segíteni ezúttal is többféleképpen lehet, tárgyi felajánlásokkal és ezek megvásárlásával például. Az Operaház minden évben az előző évi diótörő bábúját bocsátja árverésre. Ezzel föl tudjuk idézni az Operaháznak ezt az ikonikus produkcióját, az advent hangulatát, a családi tűzhelynek a melegét, ami ilyenkor karácsonykor, karácsony várás során talán a leginkább kicsúcsosodhat, és talán még öröme is lesz abban, hogy ezt viszi haza azt, aki, az, aki majd ezért a legtöbbet adja. Hát még milyen öröm lesz abból a forrásból, amit ezért a bábóért befizet. De pénzzel is lehet segíteni, már él az adományvonal. A 13600-as telefonszám 04-es kódját kell tárcsázni. Egy hívás vagy szöveges üzenet 500 forintos támogatás. A Jónak lenni jó adománygyűjtő műsora december 17-én egy egész napos műsor folyammal zárul. Kezdődik a téli időszámítás. Az órákat hajnali 3-kor kell visszaállítani 2 órára. A változás néhány belföldi és nemzetközi vonat menetrendjét érinti. A téli-nyári időszámítást eredetileg spórolási szándékkal vezették be, ma már azonban ez egyre kevésbé érezhető az energiafelhasználásban. Egyre több tanulmány igazolja viszont, hogy káros az egészségre. Hogy mégis meddig marad az óraátállítás, az még nem dőlt el véglegesen. Az Európai Parlament 2019-ben döntött arról, hogy eltörlik, a részletekről azonban a tagállamoknak kell megállapodniuk. Ez volt a Híradó déltől, további híreinket a híradó.hu oldalon találják. Maradjanak velünk, már is kezdődik a Nemzeti Sport Híradó Környei Bencével.